Független attól, hogy Jóisten kinek milyen feladatot szánt és adott, vagy mit sikerült elérni az életünkben. A testvérek között elsőként a nunciusokat szeretném üdvözölni. Excellenciás Érsek Pápai Nuncius úr, un segno visibile della cattolicità della nostra Chiesa. Attraverso lei ci siamo collegati e uniti con il nostro Santo Padre Benedetto XVI. Grazie per la sua presenza. Minket pedig segíts boldogulásunkban. Imádkozom, mint azok értelmezők, és voltam szent a háromekért, adományokra vonatkozó munkájukban. Imádkozom kedves vendégeinkért, egyházközség minden családjáért, uralkodik bennünk a szeretet, lakozik aranyban képesség, boldogság, tiszteltes munkásunk. Grazie a Santi nostri derivi per i discepoli su Cristi, la pacifica e la mandate. Kedves testvérek, a hálaadás után szeretnék néhány szóban beszámolni nektek Omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen.